Sziasztok! Rajzoljunk együtt Mikulást! A lap tetejére rajzoljunk egy kört, majd ebből két ferde vonalat, mintha egy háromszöget rajzolnánk. Ez alá egy téglalap kerül, és így meg is van a Mikulás sapkája. Ezután ide egy lekerekített téglalapot rajzolunk. Ebbe megrajzoljuk a szemeit és az orrát. Már csak a szakálla van hátra, amit egy nagy ívelt vonallal megrajzolunk. Végül megrajzoljuk a száját is. És most színezzük ki. Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Találkozzunk legközelebb. Sziasztok!